Köszöntöm a kedves nézőket a felvidéki Alsó-Szelitől a délvidéki Oromhegyesig, a kárpátaljai Eszenytől a szlavóniai Valkóváráig, Vukovárig. Ez itt az Echo, nemzetünk minden örömének és bánatának, kérésének és követelésének visszhangja, a Magyarság televíziója, és benne a világpanoráma. Hálás vagyok önöknek, mert nem csak néznek, de elgondolkodnak a látottakon, hallottakon, sőt, meg is osztják ezt velem, és általam a többi nézővel. Elárasztanak leveleikkel, hívásaikkal, üzeneteikkel, ajándéknaptáraikkal, könyveikkel. Engedjék meg, hogy most így egyben köszönjem meg őket. A budapesti Gyöngyösi utcától a nyírpazonyi Petőfi utcáig, Debrecentől Csátaljáig, szerte a Kárpát-medencében, a magyarság hazájában. Ős hazájában. Mert mind több bizonyítékot mutatnak be nyugaton arról, hogy a magyar Európa legősibb népe, elsőszülötte. Ezt egyáltalán nem elfogult olasz és amerikai tudósok is kimutatták. Tehát a mi vándorlásunk valójában a föld ősnépének helyváltoztatása magyar, sumér, szanszkrit, szkíta, etruszk, kelta, hun, avar és magyar nép alakjában. Közülük mi maradtunk meg, maradtunk fönn, és visszük tovább génjeinkben, vérünkben, testünkben, lelkünkben és nyelvünkben az ősiséget, amelyet annyian irigyelnek tőlünk. Ezért fenekednek ránk már évezredek óta ellenségeink, mert féltékenyek a magyarok istenének választott népére, amely az ősidők óta az emberi nem és civilizáció kezdeteitől hordozza magában isteni küldetését, választottságát, az emberiség túlélését segítendő. Emberi nem, nemzet, nemzetség a magyar. Ebben kell hinnünk, és hogy Istenünk nem hagy el minket, ha csak mi nem hagyjuk el saját magunkat és saját testvéreinket. Csak hogy tudják, de önök közül sokan tudják, miért akarják elvenni már sok-sok évszázada tőlünk a Kárpát-medencét. A NASA, az amerikai űrkutatási hivatal például megerősítette, hogy a Föld kisugárzásának szívközpontja a Kárpát-medencében, a Pilis-hegységben van. Talán ezért akarnak oly sokan idegenek a Pilisbe investálni. És talán ezért provokálták ki ott pár éve a magyar-szlovák ellentétet is, holott sosem volt ott magyar-szlovák ellentét, békében megfért a két nép. Emlékeznek, egy nevetséges ügy, valami épület hovatartozása ürügyén kezdték ellenségeink az egymásra uszítást. Valójában a Pilis a föld szívének hovatartozása, megszerzése a tét. A dalai láma már 22 esztendővel ezelőtt kinyilatkoztatta, a földön a magyaroknak energiaközpontot védő szerepük van. A tibeti ősi hagyomány úgy tartja, hogy a Kárpát-medencében, a Pilisben van a világ szívcsakrája, szívközpontja. Minket Istenünk e szívközpont védelmére rendelt ide. Ellenségeink ezt akarják elragadni tőlünk. Megerősíti ezt Zbigniew Brzezsinszky, lengyel származású egykori amerikai elnöki nemzetbiztonsági tanácsadó is, kijelentvén, aki a világ ura akar lenni, annak el kell foglalnia a föld szívét. Aki pedig elfoglalta a föld szívét, az birtokába vette Európát. És aki birtokába vette Európát, az ura lesz az egész világnak. Nézzenek a térképre, hol van Európa közepe, szíve? Ezért fekszik országunk a mindenkori hadiutak kereszteződésében. Ezt a kereszteződést, a Pilis Dunakanyarral alkotott háromszögét Esztergomtól Budapestig akarja megszerezni minden gonosz erő, hogy Európa és a világ urává váljék. A magyarság történelme erről szól már több mint egy évezrede. Még Murád hódító török szultán is azt mondá egykor, aki elfoglalja Magyarországot, az a világ ura leent. Hát ezért küzdünk. Ezért kényszerítenek földünk elhagyására minden eszközzel, háborúval, agyonadóztatással, sanyargatással, áremelésekkel, inflációnak nevezett pénzrontással. De mi maradunk, mert ez a küldetésünk, Istentől kapott feladatunk. A múlt adásban a budai kitörés 65. évfordulójáról megemlékezvén egy orosz tisztet idéztem, aki a budai vár bombázástól megolvadt aszfaltja láttán azt mondta magyar foglyának, Moszkvánál is ez volt, a hadi szerencse forgandóságára emlékeztetve.
Nos, levelet hozott a drótposta Moszkvából. Szerzője Keveházi Miklós kedves nézőm, aki méltatja a világpanorámát, amelyet, mint írja, a messzi orosz fővárosban is néznek. Köszönöm. Tisztelt Szaniszló úr, tollat, klaviatúrát ragadtam, hogy kifejezzem önnek tiszteletemet a bátorságáért, ahogy a kardot forgatja, hogy a magyar név megint szép legyen, méltó régi nagy híréhez. Kedves moszkvai nézőm arról számol be, hogy az orosz-magyar ősközös szkíta hagyományokat mostanában föltámasztó és a nem szokványos jelenségekre sokat adó oroszok egyik nagy gyógyító jósa, egy bolgár-macedón származású, egyszerű, kemény természetű, megalkuvásoktól mentes asszony a televízióban megjósolta, hogy 2174-ben az űrből jövők itt a Földön fölveszik a kapcsolatot az emberiséggel, mégpedig, s ezt külön hangsúlyozta, a magyarokkal. Valamiért fontosak leszünk csillagközi látogatóinknak. És nem mindegy, hogyan beszélünk majd velük, mert a mi magyar nyelvünk hihetetlen kincs, az emberiség ősnyelve, amelynek birtokában megfelelően művelve azt bárki csodákra képes, hiszen gondolatait hihetetlenül gyorsan röpíti a megoldás felé. Réti Zoltánné, kedves nézőm, Budapestről kéri, szóljak arról, beszéljünk magyarul, és ne hagyjuk kifordítani, eltorzítani nyelvünket. Kiráz a hideg, írja, amikor azt a sok idegen szót hallom vagy olvasom, hisz oly gazdag és csodálatos a mi nyelvünk. Réti Zoltánné az író gondolkodó politikust, a Kossuth által joggal a legnagyobb magyarnak nevezett Széchenyi Istvánt idézi. Nemzeti létünk nemzeti nyelvünkkel elszakíthatatlan kapcsolatban áll. Csak a becstelen, kinek hite, kinek istene nincs, tud felejtkezni szülőföldjéről, tud elpártolni anyai hangjától. Rossz magyar, ki nyelve fölött szüntelen, nem virraszt. Nyelvére kell ügyelnie a magyarnak, ha élni akar, írta Széchenyi. Akarjunk élni. Nincs is más választásunk. Erős várunk nekünk az Úristen, de nem várhatunk folyton, csak várunkra. Dobos Károly kedves világpanoráma nézőm Gyöngyösről, a Mátra aljáról egy neves brit napilapból idézi a magyar nyelv külföldi méltatóit, nem is akárkiket. Ismerjük ugye Grimm meséjét. Nos, Jakob Grimm azt mondta nyelvünkről: a magyar nyelv logikus és tökéletes felépítése fölülmúl minden más nyelvet. Egyszer ugye már idéztem George Bernard Shaw híres drámaírót, aki különös, ősi erőtől duzzadó nyelvnek mondta hosszas tanulmányozás után a magyart, amely nyelven sokszorta pontosabban lehet leírni szerinte a parányi különbségeket, az érzelmek titkos rezdüléseit. Amíg ma is az egyik leghíresebb angolszász író, drámaíró, gondolkodó G.B. Shaw élete végéig sajnálta, hogy nem a magyar volt az anyanyelve, mert szerinte az ő életműve magyarul sokkal értékesebb lehetett volna. És akkor egy tudományos felfedezés Grover Krantz amerikai kutatótól. A magyar nyelv ősisége meglepő. Átmeneti kőkori nyelv megelőzte az új kőkor kezdetét. Az összes helyben maradó nyelvek közül a magyar a legrégebbi. Tetszettek hallani, az összes helyben maradó, tehát Európát és a Kárpát-medencét sem elhagyó nyelvek közül a miénk a legrégebbi. Micsoda kincs van a kezünkben, és mi hagyjuk, hogy elvegyék, tönkretegyék, kiforgassák. Berglund svéd orvos és műfordító mondta: ma már, hogy van fogalmam a nyelv szerkezetéről, az a véleményem, a magyar nyelv az emberi logika csúcs terméke. Hát igen. És végül egy óriási tudós, világhírű hazánk fia, aki az óperenciás tengeren túl is magyar maradt haláláig, és korábban talán legszebben beszélte a magyart, Teller Ede atomfizikus. Ő mondta halála előtt nem sokkal: új, jeles felfedezésem, miszerint egy nyelv van, és az a magyar. Neki aztán végképp elhihetjük, ahogyan a többieknek is, akik egyáltalán nem elfogultak. Köszönöm Dobos Károly kedves nézőmnek ezt a nagyszerű csokrot.